Miért ne se álltál meg szebben 2 óra alatt is dolgozál? Szevasz, Géza, mi van? Várjuk a többieket. Ma itt Szervusz, szervusz, Bandi. Úgy látom, még hiányoznak egy páran a családtagok közül. Nézzétek, ott jön az egyik. Szervusztok, gyerekek! Segítsetek már! Olyan szépen beindult, aztán leállt, és sehogy sem akar beindulni. Bizonyára nem imádkoztál gyermekem indulás előtt. Elmondok neked egy varázsigét. Csiribí, csiribá, brit, trat, brut. Mert meg vagyon írva, hogy mielőtt motorodat beindítanád, előtt nyisd ki az ő benzincsapját. Már 4:08 és még Gyuri mindig nincs itt. Ó, a Gyuri nagy menő. Biztos úgy gondolja, hogy majd beér minket. Gyuri nem szokott késni. Vajon mi lehet vele? Egy pillanat, mindjárt jövök! Anyukám, rohannom kell! Hát Gyuri már fél órája vár! Várj egy kicsit! Hát ne rohanj! Jó, itt vagyok semmi. Jaj, köszönöm szépen! Csak maradni! És ne menjetek nagyon gyorsan! Siet! Várja a lovag! Nem lovag, vőlegény. Egy hónap múlva lesz az eskü. Csak nem. Mi az, elaludtál? Anya sütött nekünk egy kis húst. Többiek már várnak, biztos bősek. Pont én kések. Mondd, Bandi! Leállíthatom? Persze, hogy le, nyugodtan. De meg fog újra indulni? Ha van benne benzin, biztosan. Ez az! Megjött a nagymenő. Szevasz. Gyerünk, Gyurikám, mert aztán ránk estelek. Gyertek, motorral! A táskámat ad ide! Frici, te előttem még. Rendben van. Majd közre fogjuk a Fricit. Jó. Te tartod a szervízszolgálatot. Jó. A Fehérvári stopban találkozunk, de ne rohanjatok előre. Jó. Gyertek utána!
reggelt! Jó reggelt kívánok! Ön szabálytalanul előzött, majdnem balesetet okozott. Messze volt az még a balesettől, hát volt még közöttünk legalább 10 centi távolság. Úgy látszik, a figyelmeztetés nem használ. Kérem, adj át a vezetői igazolványát. Tessék. Ne vegyen rendőrelvtárs. Ígérem, ha legközelebb találkozunk, akkor én szabályosan fogok előzni. Szabályokat nem nekünk és nem mi értünk kell betartania, hanem saját magáért, és másokért, akik az úttestet használják. Tessék, fogja el. Ezért a cselekményért pedig feljelenteni. Jó napot! Jó napot. Mi az, miért álltatok meg? Semmiért, menjetek előre! Figyeltek! A sóka rajtad röhögött, amikor a rendőr felért. Most azt hiszi, hogy te egészen oda vagy. Azt hiszi? Hát csak higgye azt! Kapaszkodj meg, itt hagyjuk őket! Gyerekek, én úgy ki vagyok. Azért vagy úgy ki, mert olyan görcsösen fogod a kormányt. Markold meg jól, de tartsd lazán a könyöködet meg a csuklódat. Add ide azt a csomagot, majd beteszem az oldalkocsiba. Igazán nem kell. Te csak menj nyugodtan a pista után. Mondja maga, megőrült? Börtönbe akar juttatni? Hogy lehet így közlekedni? Jogi, apuskám, nem kell, hogy kiabálni. Én nem vagyok a maga apukája. Különben is minek szól bele, amikor nem látod semmit? Érti? Magának pedig szerencséje van, hogy nincs itt rendőr. Megérdemelni, hogy elvegyék a jogosítványát. Minek ül fel motorra, ha nem ismeri a szabályokat? Inkább maga tanuljon meg vezetni. Én ismerem a szabályokat. Ha ismeri a szabályokat, akkor miért nem tartja be? Engem akar tanítani maga vaknyos, míg a világon sem volt, amikor én már rég vezettem. Jól beolvastál az öregnek, Géza. Hát igaz is, aki fél ne vezessen kocsinál. Egészségtekre! Szabályokat nem nekünk és nem mi értünk kell betartani, hanem saját magunk. Mi az? Miért nem hiszed meg? Tudod, eszembe jutott egy presztízsga kérdés. Milyen cselekményért lehet 6 hónapi börtönbüntetést kapni? Ez pont most jutott ezen? Igen, a szersőről. Inkább kérek egy forró feketét. Tomi! Éva, gyertek ide! Mi van, megjöttetek? Még nem, de ne aggódjatok, nem sokára itt lesz. Gyertek! Feketét! Hogy mi feketét? Ja, Kérek 12 duplát. igen, azonnal. Kérek 12 duplát. Egy fél dokrumot.
Gyerekek, legalább innen menjünk együtt. Gyurka, ne rohanjatok előre. Úgy szammogtok, mint a teknőzdékák, majd a Balatonnál találkozunk. Jössz, Géza! Eredj már, ne dumálj annyit! Ez nem országúti verseny, mi el is akarunk érni oda, ahol elindultunk. Aki fél, az nem motorozzon. Látom, hogy még egy pohár rumot ittál. Ne menjünk ilyen gyorsan. Ugyan már, a motornak sem árt a benzin, nekem sem árt a szenz. Ide figyelj! És ne menjetek nagyon gyorsan. Kérem, maradjon itt. Én a hölgyet beviszem a kórházba, és értesítem a rendőrséget. Aztán én is visszajövök. Gyuri, mi történt? Borzasztó. Ez rettenetes néz, hogy néz ki. Gyuri, hol van, mi történt? Hol van Gyurka? Mondd el. Na, híres nagymenő, jobban érzi már magát? Mi az? Mi történt? Jutka. Mi van Jutkával? Ő jól érzi magát. Nem lesz semmi baja. Egy kicsit pihennie kell. Megnézhetem? Meg. Na, ne rohanjon ám. Egy pillanat. Ezsike, kérem, mutassa meg a beteget a betegnek. Nagy szerencséjük volt, barátom.
Most az egyszer megúsztam. Megúsztam.